Tisztelt honfitársaim, kedves barátaim! Amikor egy esztendőt magunk mögött hagyunk és egy újat kezdünk meg, akkor azt szoktuk számba venni, hogy mi a fontos számunkra, milyen fontos feladatokkal kell szembesülnünk. Az elmúlt napokban egy régi kedves barátomtól kaptam egy kis kártyát, és erre a kártyára a következő üzenet került felírásra. Nem az a fontos, hogy azt nézzük, ami a távoli ködbe vész, hanem az, hogy megcselekedjük, ami most előttünk áll. Ez a fontos mindannyiunk számára is, amikor a 2012-es esztendőt elkezdjük. Most nem a távoli ködbevesző időkbe tekintünk, persze nagyon fontos, hogy mi lesz Magyarország jövője, mi lesz a magyarság jövője, mi lesz a nemzedékeknek a jövője, de azt gondolom, hogy ebben a világban, amelyben most élünk, amikor recseg-ropog minden körülöttünk, amikor Magyarország megújításán dolgozunk, a magyar nemzet és a magyar társadalom feltámadásán, feltámasztásán dolgozunk, akkor az előttünk álló legfontosabb feladatokat kell számba vennünk. Most tehát az a fontos, hogy megcselekedjük azt, ami éppen most a feladatunk, ami éppen most kötelező számunkra, és ami mindenféleképpen fontos ahhoz, hogy a távoli jövendőben is Magyarország megmaradjon, éljen és virágozzék. Tehát én mindenkinek azt kívánom, hogy ebben az esztendőben cselekedje meg mindenki a maga helyén állva, a maga helyén dolgozva és imádkozva azt, ami előtte áll, azt, ami előttünk áll, és hiszem, hogy akkor mindenkinek az élete és a haza is fényre derül. Tehát kívánok sok erőt, kívánom Isten áldását, kívánok jó reménységet, és kívánok kitartó imádságot és munkát kedves mindannyiójuknak.